akkor csak az van, hogy éppen mondjuk korábban kell bejönni szombaton, vagy hát ugye egy olyan csak kell, hanem csak javasol, akkor lehet, hogy elkopnak ezek, de ilyenkor annyira jó hallani. Amikor a Margó mondta, hogy majd ezekről fog beszélni, az jutott eszembe, hogy emlékszem néhányszor így szóba jön, hogy valamit kellene csinálni, mit kell csinálni, ezt kell csinálni, azt kell csinálni. Ilyenkor meg visszanézünk, és azt látjuk, hogy nem is gondoltuk, hogy ezeket csináltuk. És az az jutott eszembe, amikor a Pál azt mondja, hogy a két helyen is, az egyikén azt mondja, hogy akarta, hogy megszűnjenek a bajai, azok az üldözések, imádkozott, hogy Uram, adja, legyen nyugodalma, és azt mondta neki, hogy elég neked az én kegyelmem. Tehát ez nagyon-nagyon nagy dolog van ebben, hogy elég neked az én kegyelmem, még ha nem is szűnnek meg a bajai, de elég neked az én kegyelmem, abban benne van minden. És a másik helyen azt mondja, ez a 2.12.9-ben, az 1.10-ben azt mondja, hogy az ő kegyelme által vagyok, aki vagyok. És azt mondja, hogy mindenkinél többet munkálkodtam, de nem én, hanem az Istennek vele való kegyelme. Tehát ugye ez egy látszólagos ellentmondás. Ugye itt szokták még az elején most már annyira nem, hogy nem beszélünk a cselekedetekről. Tehát látjátok, ha a kegyelemről beszélünk, többet fogtok cselekedni, többet fogunk cselekedni, mint különben. És ez nem igaz, hogy amikor a kegyelemben az Úrban akarunk bízni, akkor egy ilyen passzív semmit nem tevés van. Tehát itt van a példa, hogy alig vagyunk, én most tanultam ezt az üzenet, peaceful, azt jelenti az angol, hogy maroknyi. Van a peaceful dolgának, tehát, hogy van egy ilyen maroknyi csapat, és mégis Isten ennyi mindent tudott, de nem mi, hanem az Istennek velük való kegyelme. Ezért, hogyha továbbra is csak arra figyelünk, hogy mi van a kegyelemben, mi az, egyébként minden benne van. Tehát a Pál azt mondja, hogy ő úgy dolgozott a kimerültségen túl az egykor Kolosszéknek a végén. Tehát fáradt, túlzottan is elfáradt, mert az a kegyelem annyira hajtotta őt. Tehát amikor megértjük, mert a kegyelemmel foglalkozunk, az nem a mi erőnk lesz, nem a mi elhatározásunk, nem a mi döntésünk, hanem abból van, ami ő benne adatot nekünk. A kegyelem örök időnek előtte adatot a Krisztus Jézusban, és most meg megjelenik. Tehát amikor ezzel foglalkozunk, akkor túl áradóan dolgaink lesznek. És nem kell malmozni, hogy jaj, mi lesz majd. Még nem tudjátok, mert még mi is nem látunk mindent, de már kezd formálódni ebben az évben is egy-két dolgot, amit fogok mondani, hogy amire nem is gondolunk, vagy nem is gondoltunk még, hogy milyen dolgokat készített az Úr. Halleluja, dicsőség az Úr. Még a való az egy gondolat, mert ez is majd szerintem fog kapcsolódni ahhoz, ami még előttünk van. Ha itt állna Charles Finney, 1800-as évek nagy amerikai evangélistája, aki még Graham kenyeret sem evett, mert az már ilyen bűnnek számított, vagy valami. Tehát azért mondom, hogy az egy merev gyerek volt, de olyan erő volt benne, hogy ránézett a kiröhögték, bement egy gyárba, ránézett a nőre, és sírtak, meg leestek a földre. Finney. Na, a Finney mondta azt, hogy állandóan új módokat kell találni ahhoz, hogy megnyerik az embereket. Ez 1800-as évek végén. Tehát csak azért mondom, hogy ne lepődjünk meg akkor, hogyha valami teljesen más, ahogy nem gondoltuk dologban. És én csak mondtam a Markónak, hogy olvastam valamit a Franciától, és csak így megragadott ez a gondolat, hogy a Luther idejében az egyház elveszítette a fiatalok felé a tekintélyét. És az a forradalom, az a reformáció azzal indult, hogy nem a pulpitusról kezdtek prédikálni, tehát ott ugye az a templomokat jelentette, hanem templomokon kívül. Vagy például a John Wesley-nél is, aki azt mondta, hogy parókiám az egész világ, az volt az új dolog, hogy nem az épületekben, meg ki is rúgták talán egy idő múlva, hanem mellett a templom dombokon prédikáltak. Ez azt jelenti, hogy lehet, hogy nem pont mindent így kell csinálni, de egy dolog biztos. Érted a gyerekeinket, a fiatalokat nem érdekli annyira, és most nem erről akarok beszélni, hogy bejöjjenek a templomba. Mert ők már egy másik kultúrában vannak, és nekünk ilyen kultúra kompatibilisséggel válnunk. Mi például a Starbucksban levő iroda fantasztikus
ötlete. Az, ami, azért mondom, hogy nyitottnak kell lennünk arra, hogy, olyat, amit soha nem csináltunk, soha nem próbáltunk, csak azért, hogy némelyeket megnyerjük. A pár mindenkinek mindennél lehet, csak hogy némelyeket megnyerjük. Majd a régi volt egy ilyen, hogy mit lesz meg, de most így eszembe jutott, hogy én például a reformátusokban most református lettem, és kb. Egy hónapig a Csikász László gyülekezetében prédikálok, ha valaki nem tud aludni, most megyek, akkor szeretettel látjuk, 10 óra 30-kor vannak az Isten tiszteletek, elég kötöbbi, hogy ott az a szabadság, ahol imádkozni lehet, meg ízik meg a beszédnél. De ők így szokták meg, de én olyan annyira örülök, komolyan az Úr adta ezt a Csikász testvért, hogy fantasztikus, fantasztikus. Ilyen nyitott ember, nagyon jó, dicsőség az Úr. Na, arról szeretnénk ma beszélni, és rövid leszek, én csak mondjuk a leves idejét fogom elvenni. A tévejésről, akarok beszélni. Nem az, hogy bárkit megijesztek, hanem megmondom őszintén, azt gondoltam, hogy úgyis elmegy az idő, és az is volt a beszámolókkal, és itt csak egy kicsit beszélek arról, hogy elég nekünk az Isten kegyelme, mert azzal bőven annyi teendők van, hogy, több, mint amit magunktól tervezni. És ahogy olvasottam az igét, megragadott ez a szó és a kontextusa. És az, annak örülök leginkább ebben, nem fogjátok látni, nem fogok semmi olyan új dolgot mondani, csak ebből a szempontból ugyanazt, amit eddig hallottuk. És az számomra a hihetetlen megnyugtató, hogy azt látom, hogy, az, amit Isten kezd megmutatni, ez annyira egyben van, jobbról, balról, előről, hátulról, és még a, és a tévejés oldaláról is nagyon-nagyon egyben van. Ugye tévejés az egy ilyen elég beszélés szó, mert ha valaki tévej, akkor, az nagyon-nagyon nem jó. De mi is a tévejés? Ha egy mondatba összekarom az egész prédikációnak a lényegét, akkor a következő. Ezt tegnap vagy ma fölírtam a Facebookra. Ha valaki Jézusban két, most szigorúan biztos van több is, de most sarkítva, két lehetőség van. Vagy Jézusban egy vallást találsz, vagy Jézusban az eredetedet találod meg. Nincs más. Ez a kettő. Azért mondom ennyire sarkítva, mert Jézusnak nem volt célja, hogy vallást hozzon létre. Abban belegondoltam, hogy képzeljétek, amikor Isten megteremtett az ember ott a kertben, nem volt a fejében az, hogy egy vallást hozzon ezáltal létre. Istennek soha nem volt ilyen gondolata. Az, hogy az ember szellemi, az, hogy szellemi dolgokkal foglalkozik, ez nem jelenti, hogy vallásos az ember, vagy vallást kell követnie. Isten egy szeretett kapcsolatot akar az ő legkedvesebb eredményével az emberrel, és ma is ezt akarja. És tudjátok ezeket az igéket, én most egy ilyen kompaktan fogom csak mutatni, de a hétfőn is majd a rádióban erről fogok beszélni, hogy, ha, mert nekem is furcsa egy kicsit, de ha mindent lehántok, megmondom őszintén, az elég is őszintén mondtam, csak ilyen magyar fordulat, hogy, valóban az van, hogy Jézus Krisztusnak az volt a célja, és mutatom az igéből, hogy az ember eredetét megmutassa, kijelentse azt, hogy te ki vagy. Ha nem látok ezt meg, akkor Jézusból egy vallás alapítót csinálok, aki felé ilyen és olyan módszerekkel, módokkal közeledni akarok, felépítek ezt az amaszt és az a vallást. Az egyik esetben van egy lepel az emberem, a másik esetben fedetlen arccal nézi azt, ami Jézus Krisztusban van, és ez egyszerűen az, aki te vagy. Tudom, hogy ezt sokat hallottátok már, de, most csak így egyszerűen tőlem mondom. És az, amikor ezt nem tudja valaki, ezt elfelejti valaki, azt hívjuk tévedésnek. Az eredetettől való eltérés, az a tévedés. Fogom mutatni ilyen egyszerű dolgokat. Az Izsaiás 53:6-ban ugye ott van először az, vagy hát nem először, de ott ilyen nevezetesen, ugye, hogy, ki minnyája, mint a juhok eltévejettünk, és ki az ő útjára tértünk.
hogy mindjárt mint a juhok eltévejtő. Na most, én nekem nincsen juhos példám, de van tehenes példám. Az Alaispádon a falunkban, emlékszem, amikor kicsi voltam, jött a tehénpásztor, összekinyitották az ajtókat az udvarokba, jöttek ki a tehenek, kihagyott a pásztor, kimoltak a legelőt. És egy nagyon érdekes dolog, amikor este hajtott a betonúton őket, nyitva voltak a porták, minden tehén tudta, hogy hova kell bemenni. Mindegyik tudta. Azért, mert tudta, hogy hol született, tudta, hogy hol a hazája. Milyen érdekes, Jézus is rászólva született. De tudták. Szerint ez a kettőnek egymáshoz, csak ettől még bibliai a tehenes példa. Tehát a lényeg, hogy a tehenek tudták ezt. És igen, abban a pillanatban megy haza a tehén, és valami, teljesen mindegy, valami oknál fogva elfelejti, hogy az Andris bácsiéknál a szomszédjuk az volt, az Andris bácsi az ő istálója, attól a pillanatban, a következő pillanatban, a következő lépésben, amit nem oda teszi, már tévelyek. És azért tévelyek, ez a gyökere a tévelykésének a tehénnél, hogy elfelejtette azt, hogy honnan ered. Abban a pillanatban a következő lépés már tévelykés. Jó, de ezért teljesen össze van kötve azzal, hogy megismerjük az eredetünket, mondom egy másik éget, azzal, hogy tévedjünk, vagy nem tévedjünk. És minden ember a Földön azért tévedje, nem azért, mert nem az a baj, hogy ilyen bűnöket, olyan bűnöket csinál, hanem az a baja, hogy elfelejtette, melyik istállóban született meg. És elvedette az otthonnak az illatát. Ugye a tékozló és az elveszett fiúnak is ez volt a baja, de ahogy rájött, magához tért, vagy ugye úgy mondja, hogy magába szállt, abban a pillanatban az apjának a háza jutott eszébe. Tehát, hogyha a Riska magába száll, azonnal megtudja, hogy Andris bácsiéknál van az ő otthona. Ezért jött Jézus nagyon-nagyon egyszerűen, mindjárt mondok még, hozzá igény. Ja, igen, van egy nagyon érdekes dolog Istennél, ami egy kicsit furcsa, de mégis így van, hogy az, hogy honnan jöttünk és hova megyünk, ez ugyanaz a dolog. Azt gondoljuk még az, hogy honnan jöttem, hova megyek, valahol jövök, valahol haladok. Ez úgy tűnik Istennél ugyanaz. Jézus azt mondja, hogy én vagyok a kezdet, én vagyok a vég. Ő a kiinduló pont, meg a megérkezés. Akkor azt is mondja, hogy nem, igen, hogy az ige, az Izsaiás 55-ben van, hogy a számból az ige kimegy, és nem tér hozzá üresen. Ugyanoda tér Jézus, csak nem üresen, ahonnan kiindul. És akkor eszembe jutott, amit imádkoztam is, ez a Zsoltár 139.7.18, nem fogom felolvasni, hogy azt mondja a Dávid, hogy hova mehetnék a te szellemed előtt? És gondold be, hogy az egész világ olyan, hogy nem tudsz elmenni Isten jelenlétbe. Azt így mondja, hova mehetnék a te szellemed elől és a te orcád elől? Nincs a világegyetemben, égen, földön olyan hely, ahova te elmehetnél Isten elől. Nincsen. Ha mennybe, ez csak azért mondom, mert oda van írva, az mondja, ha mennybe teszem fel a székem, vagy az ágyamat, ott van. Ezzel a mainstream teológia megegyezik. Csak utána Dávidunk azt mondta, és hogyha a Seolba, amit a pokolnak fordítanak sok helyen, vagy azt mondja, vagy igazából a halálba, hogyha a halálba megyik meg, azt mondja, ott is jelen vagy. A halálban is ott van az Istennek a szelleme. Nincs, mert a halál és a pokol kulcsai nála van. Nincs olyan hely a világon, ahol ne lenne ott az Istennek a szelleme. De lehet úgy érezni, még a legnagyobb Isten jelenlétében is, hogy nincs is Isten. A József Attilánk volt egy szép verse, hogy megkerültem érted a világot, és te nem nagyon pontosan idézel, és te ott álltál a hátam mögött. Tehát meg kell fordulni az embernek, és akkor meglátja, hogy ott van Isten, ez a megtérés. Isten ott van mindenhol. Sokszor látjuk az apró jeleket, hogy ezt meg azt tette, ott van, az gondolkozásunkat kell megváltoztatni. Tehát magyarul azért fontos megértenünk az eredetünket, mert akkor mindent megértünk. Ahonnan indulunk, oda megyünk vissza, és az egész életünk megvan ebben. A Pál, ez az Efézus 1.17.23, hogy röviden mondom,
ez a, amikor azt mondja, amit szoktam is mondani, hogy azért imádkozik, hogy az Úr adja a bölcsesség és a kijelentés szellemét az ő megismerésében, azt mondja, azért, hogy tudjátok három dolgot. A magyarul, a Pál azért imádkozott a tesókért, magukért, hogy azért adja az Isten ezteket a szellemeket, hogy valamit megtudjatok, valamiben biztosak legyetek. Három dolog. Az első az, hogy az elhívásunknak a reménysége. Ez az, amit eddig mondta. Magyarra lefordítva, az elhívásod az, hogy amiről el vagy nevezve, akiről el vagy nevezve, az eredetednek a megértésében levő reménység. A reménység mindig a jövőbeli várakozás. Én úgy fordítottam le, hogy milyen jövő van az eredetedben. Hogy megértsem azt, hogy onnan származom, akkor milyen élet származik. A másik dolog nagyon fontos, hogy az ő dicsőségének a gazdagsága a szentekben. Úgy fordítottam, hogy a szentek között, a szentekben az van. Tehát megértsünk meg valami olyasmit, ami itt van bennünk. De hogyha nem látjuk, akkor semmire gondolunk, hogy itt bennünk semmi, pedig ott van minden. Az a Kolosszi 2:2-3-ban azt mondja, ugye, hogy a bölcsességnek és az ismeretek minden kincse ő benne van elrejtve. Ez nem egy tudás, hanem ez egy valóságnak a lelepezés. Amikor érezzük Krisztust, az már ennek a megjelenése. Tehát azért imádkozott ezért a Pál, mert így egyre jobban tudunk az Isten jelenlétében. Ennél az utolsó, ezt most nem mondom, mert kicsit hosszabb, mert most nem ennyire ide kapcsolódik, hogy mi az ő hatalmának fenséges nagysága illetve, aki úgy hiszünk benne, ami abban mutatott meg, hogy őt feltámasztotta. Tehát csak azt akartam kiemelni, hogy az első dolog, ami akarja, hogy tudjuk, hogy az elhívásunkban milyen reménység van. És nem nagyon szeretem az elhívást, annyira belet égetve belét, hogy ez valami olyan, hogy Isten elhívott engem valami ilyen-olyan szolgálónak. De az elhívásod, ott az ekkaleo, amit mindig mondunk, ez az el vagy nevezve, kiről vagy elnevezve, kiből származol, ott ez van. Ez csak az egyik ige. A másik, ami annélkül, hogy nagyon belemennék, ez a Jakab 1:16. Tudjátok, a Jakabról nagyon sokat szoktunk beszélni, hogy ugye ott van az, amikor, hogy aki hallja az igét. És most lehetett figyelmes arra, hogy mielőtt először beszél a kísértésről, és mielőtt elkezdi kifejteni ezt, tudod, hogy hallod az igét, látod magad, stb. Előtte a 16-os versben Jakab 1:16 így kezdi a Jakab. Ne tévejegyetek, szeretett atyánkért. És utána kifejti a 17-től, amit sokszor beszéltünk arról, hogy mi is az, hogy nem tévejegsz. Hogy hallod az igét, és meglátod az eredetedet benne. És azért mondom ilyen sarkosan, mert hogyha én valahogy úgy látom ezt, ha én nem látom meg magamat teljesen szabadon annak, amilyen Krisztus mutat, akkor valamilyen szabályrendszert fogok magamra venni, csak azért, hogy jó gyerek legyek Istennek a szemébe. És ez a vallás tulajdonképpen. Valahogy így vagy úgy meg akarok felelni neked. Mert vagy meglátom azt, hogy ő tökéletesnek jelent ki engem, tisztának, ártatlanak, még akkor is, hogyha nem úgy élsz. De az, ami ő benne van, ez teljesen ez. És hogyha ehhez ragaszkodunk, azt mondja, hogy ne csak hallgassuk ezt, hanem megtartói legyünk. A megtartó nem azt jelenti, hogy most mit csinálok, hanem azt, hogy ezt nem felejtem el. Ehhez ragaszkodom, hogy Krisztus engem ilyennek jelent ki. Az én természet szerinti ábrázatom az a genezise, az eredete. Amikor ugye beszéltünk, csak gondoljatok bele, hogy Jakab, aki együtt játszadozott Jézussal, és amikor feltámadja, és utána azt gondoltam, hogy ez egy hülye, megbolondult, nem normális, ott hagyta az ácsmunkát, és akkor itt dumál, a Sanhedrin ki van tőle akadva, teljesen nem igazodik a státuszkóhoz, és amikor feltámad, ott is hagyták, ugye a keresztény nagyon kevesen mondta, és amikor feltámad, akkor megértette a Jakab, hogy a valóság igéje szült bennünket. Megértette azt, hogy én ebből az emberből származom, az igéből, ő jelent meg az én testvéremben, aki testve a testvérem volt, az ige jelent meg, és ez az ige szült bennünket. Jézus, amikor azt mondja, hogy nem szégyelli, hogy mi a testvérei vagyunk, ez azt jelenti, hogy ő azt jelenti ki, a te származásodat, hogy ott jön abból a méhből.
Istenből származunk. Én meg vagyok győződve arról, hogy ez Jézus Krisztusnak a legfontosabb üzenete. Jól értsétek, nem ez nincs az a semmi probléma, bocsánat, hogy így mondom, hogy őt dicsérünk, imádjuk. A Isten, ahogy megteremtett az embert, ez egy természetes, az ő közösségüknek, az ember közösségének Isten egy természetes velejárója, hogy imádjuk őt. De ő azt akarta, mintán a bukás lett, hogy megértsük azt, ami eredetileg, hogy ki vagy te. Az eredetileg. Ha ezt nem látjuk, vallást csinálunk belőle, és Jézus Krisztus nem csinált vallást, nem hozta létre a kereszténységet, a keresztény egyházat nem hozta létre, hanem ő megmutatta az embereknek az eredetüket. De ezt nem vették észre, hanem azt hitték, hogy egy újabb vallás, vallásalapító jelent meg, és ahogyan mi hozzá viszonyulunk, úgy van az egész. Egyébként ez csak nagyon-nagyon sarkítva, minden dolog, amit én úgy érzek, hogy nekem kell tennem azért, hogy bekerüljek a buliba, ez annak a jele, hogy még lepel van az ember. Mert vagy az van, hogy ő elvégezte tényleg maradék nélkül mindent, az én helyreállításomat, megváltásomat, stb. És nekem egy dolog marad, hogy ezt ismerjem meg, ezt megértsem, és ahogy ezt megértem, úgy elváltozok és elkezdek cselekedni. Ennyi. De hogyha nekem valamit, akármit direkt nem mondok, ilyen izéket, amiket szoktunk esetleg mondani, vagy amiket mondani, valamit nekem kell ezt csinálnom, akkor nem volt teljes, nem volt tökéletes az a megváltás. Jó, tehát a Jakab 16. A másik ilyen ige, még kettőt mondok, és akkor be is fejezzük, a másik az a 1 Korintus 15. Képzeljétek el, ahol beszéltem az 1 Korintus 15.34-ről, ki tudja, mi van megírva, ezt úgy kell tudni, hogy hálamból kell tenni fel. 1 Korintus 15.34, Olgi. Na, 1 Korintus 15.34 azt jelenti, hogy serkenjetek fel. Így olyan Károli, az eredetiben azzal mondani, hogy ébredjetek rá a megigazottságotokra. Na mit mondhatok? Előtte levő, között előtte levő, így a 33-as mi? Azt mondja, hogy ne tévedjetek. És ha elolvasod az egész 1 Korintus 15-öt, fantasztikus, a Pál ebben kifejti az ő evangéliumát, de úgy, hogy kapaszkodni kell benne, úgy, hogy a Pálról ért is a Péter. Vannak nagyon nehezen érthetők, amit elcsűrnek, csavarnak az emberek. Arról beszél, például csak egyet kérlek, hogyha egy ember által van a halál, akkor egy ember által van ott a feltámadása. Tehát ezt az inklúzióról beszél, hogy stb. Stb. És azt mondja, ne tévedjetek. Jó erkölcsöt megrontanak a gonosztársaságok, nincs ott erkölcs, meg ez, hanem az van ott, hogy a jó kommunikációt megrontják ilyen korrupt valamit. Tehát magyarul, ha te nem érted meg rendesen, hogy mi is történt, akkor el lehet ezt csűrni, csavarni. Ezért csak ugye ne tévedjetek, ébredjetek rá a megigazoltságra. Magyarul ébredjetek rá arra, hogy Isten mit tett veletek, hogy milyenné teremtett benneteket, tisztává, ártatlaná, stb. Ha nem ezt tesszük, akkor tévedjünk, azt mondja a Biblia. Tehát két lehetőségünk van, vagy tévedjek, és akkor még most kicsit még szigorítok rajta, nem én, hanem a Biblia. Tehát vagy tévedjek, vagy pedig felismerem Krisztusban az eredetemet. Felismerem azt, hogy én ki vagyok, és ezt tartom ehhez, mint a úgy mondják a mesmerized, azt hiszem az angolban az, hogy mint aki megigéződik, tudod? Tehát ez megragad téged. A François, így ez a szót így fordította oda. Tehát így megragad az, hogy Uram, Isten, ki vagyok én. És te mutatod, hogy ki vagyok én, és ebben megmaradsz. Akármi történik veled, ebben megmaradsz. És az utolsó ige, ami, tehát mondom, vagy ez van, vagy az van, nincs más lehetőség. Vagy meglátom Krisztusban, hogy én őtőle származom, ő belőle eredek, és olyan vagyok, amilyennek ő kijelent engem, vagy vallás alapító lettem, vagy vallás terjesztő. Yeah. És a Pál az Efezus 4, amit sokszor szoktam mondani, ugye, hogy a különböző szolgálatoknak az a célja, hogy a mindenkinek a tökéletességét jelentse ki, arra ébreszte rá az embereket. Amikor ezt mondja, ahol a mérce az, hogy az 13-asban, ezt sokszor csak ismétlen, ugye, hogy az ő benne való hit, ami azt jelenti, hogy az ő hitére, az ő ismeretére kell eljutni mindenkinek, és azt mondja, hogy a Krisztus teljességével ékeskedő kor mértékére. Más szóval.
Krisztusban te tökéletes vagy teljesen. Bevégzett, tökéletes. Krisztus teljességében ékeskedő valaki. Nincsen benne semmi, amiben fejlődnünk kell. Egy dologon kell fejlődnünk, abban, ahogyan ezt látom, ahogy ezt ismerem. A 2 Korintus 3.18 úgy mondja, nézvén őt, mint egy tükörbe. Ami a tükörben van, az tökéletes, de ami a megértésemben van, az nem tökéletes. Tehát téged Krisztus tökéletességet már, egy tökéletességet ember áll a tükör előtt, de ez a tökéletességet embernek tökéletlen a gondolkozása önmagáról, ezért nézi Krisztus állandóan, hogy csavarodjon az elmé, az értelme arra, ami a valóság róla. De ezt a valóságot ő benne látja, az a valóság, ami benne van, az van bennem is, én így tudom megérteni magamat. Oké? Okay? És akkor figyeljék, azt mondja így utána, azért kell mindez, hogy ne legyünk többé gyerekek, akik mindenféle tanításnak a szelében hánykolódnak. És itt lehet megérteni ezt, és azért mondom, hogy kicsit szigorú. Ha valaki nem látja magát ennek így, hogy Krisztus ezt jelenti ki róla, akkor biztos, hogy így meg úgy befolyásolni lehet különböző keresztény tanításokkal, és tévejgésbe lehet vinni. A tévejgésből egyetlen egy megoldás van, ha alapból elfogadod azt, hogy ami Krisztusban megjelent valóság, ez igaz rád. Ha ez elhomályosodik, akkor azonnal el fogod hinni, hogy te még csak valami kis nyakat vagy, aki előtt egy nagy út áll, majd hogyha 30 évig jár a gyülekezetbe és sokat adakozod, akkor majd egyszer a halálod napján is tökéletlennek fogod érezni magadat, mert azok alapján nem tudsz soha az lenni, akármilyen mintahívő lesz belőle. Mert így mondja itt az ige, hogy ne legyünk gyerekek, akik mindenféle tanítás szerében ide-oda hánykódnak. Ugye sokszor biztos ti is éreztétek bizonyos tanításoktól hánykódsz, vagy tehát hánynál is akár, és sodródsz, és azt mondja, hogy az emberek álnokságától, tévútra csábító ravasságától. Tehát csak akkor nem lehet valakit téveíteni, ha tudja azt, hogy már Krisztusban ki lett ő. Akár ez nem figyelhet, nem az, amit én teszek, nem ahogy élek, nem ez bizonyítja, hogy mi igaz rám Krisztusban. Az csak azt bizonyítja, hogy én ebből mit értettem meg. Ezért kell megtérni az embernek, ezért kell elváltoztatni a gondolkozását arra a valóságra, ami Krisztusban van, mert akkor látszani is fog benne. Nagyon fontos, Jézus akar, hogy látszódjon bennünk, mert akkor tudjuk élvezni igazából azt, ami már igaz rá. És ugye ez látszódott a Galatákban, hogy kiábrázolódott rajtuk a Krisztus. De csak úgy tud kiábrázolódni, hogyha már igaz rá az, hogy ott van benne a Krisztus, és most ezzel nem a Krisztus mindenkiben van, mert tanítást akarom, hogy népszerűsítjük. Jó? Mert ne egyáltalán nem tanításokkal lohogunk, vagy nem azután lohogunk, hanem a valóságot ismerjük meg. Oké, és akkor ezzel be is zárom. Tehát a tévejgés egyszerűen annyi, hogy az ember az origóját, a genezisét, a születési helyét, az otthonát elfelejti, abban a pillanatban, hogy én nem tudom, hogy én az Istenből származom, őtőle vagyok, az ő kényei vannak benne, az ő nemzetség, az ő leszármazottai vagyunk, az azt jelenti, hogy genosz, hogy az Istennek a genetikai leszármazotta vagyok, nem, bocsánat, nem a Siriusról, hanem az Istentől, aki az egész világot, meg a Sirius teremtette. Ő tőle származott, és ez a felismerés, ez egyszerűen ilyen robbanásszerűen kezdi átalakítani az ember, mint a tehenet is. Ahogy tudja, hogy András bácsinál van, azonnal oda fog menni, és ott azt csinálja, amit otthon kell csinálni. Az elveszett fiús azonnal tudta, hova kell menni, ment, és akkor úgy élt, mint a fiú. Jó? Tehát a tévejgés az ennyi, és nem valami misztikus izé, hanem egyszerűen csak annyi, hogy elfelejti az ember, hogy honnan jött meg ő kicsoda. Az ember az Istentől jött, és olyan, mint az Isten. Hasonlít hozzá, mint a gyerek hasonlít az apjára, így hasonlít az ember fia az Istenre. Ámen. Jézus azért jött, hogy megmutassa, hogy az ember fia az Isten.
Amen. Halleluja. Köszönjük neked, Jézus. Köszönjük azt, Uram, hogy megérteted velünk, Uram, hogy mi volt a te küldetésed és a missziód, Uram. Hálát adunk neked ezért. Köszönöm, Uram, hogy nem egy tanítást hajtunk, Uram, nincs ilyen mániánk, Uram, hanem te vagy a mániánk, Uram. És az, hogy állandóan emlékezzünk arra, ami benned történt, Uram. Mert ami benned van, ami benned valóság, ez igaz mindnyájunkra. Köszönöm, Jézus, aki hallja az igét, akkor hallja igazán az igét, amikor megjelenik az eredete, amikor megjelenik a genezise, Uram. És hogyha az nem jelenik meg, Uram, akkor nem az igét halljuk. És köszönjük neked, drága Szentlélek, hogy te leleplezed ezt az egész világ előtt, Uram. Nem azért, mert mi világkódítók akarok lenni, hanem azért, mert te már legyőzted ezt a világot. És az a győzelem, ami legyőzi a világot, a mi hitünk, amikor mi meggyőződünk arról a láthatatlan, de már igaz valóságról, ami igaz benned. Köszönöm neked, Jézus, hogy te újra teremtettél mindent, és Uram, a te szelemed által megértjük, hogy mi ő te tőled származó, olyanok vagyunk, mint te, a te képen és a hasonlatosságod, és ez teljesen helyreállítottad mindenkibe. Mindenki tökéletes, Uram, de nem mindenkinek tökéletes erről való felfogása, csak gondolkozása, és ezért imádkozunk mindent, azért teszünk, hogy minden embert, mindenkit tökéletesnek állítsuk elő te benned. A Jézus Krisztus nevében. Amen. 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 Amen.